Sziasztok, én Milán Turbo vagyok, és ebben a videóban most egy picit Minecraft sorozat lesz. Az első gameplayes videó a gameplayes csatornámon. Igen, mert most hoztam létre, Minecraft lesz. És akkor remélem, hogy jól fogtok szórakozni. Akkor kezdjük is. Fú! Töltsön be, mert nagyon lassú, elnézést. Új világ létrehozása. Igen. Játék mehet. Igen. Akkor jó. A világ létrehozása, terep létrehozása. És akkor itt is vagyunk. Igen, nulla felszerelés, nulla minden, ezt jól megmondtam így állítani. Hát persze, hogy át lehet fordítani. Akkor... Csak például majd lesz a 30. rész, azt nehogy meghalljak. 30. rész ebben az utcsó. Akkor nem tudom, hol kezdjem, szóval, ja. Hogy kezdjem ezt az egészet. Szerintem keresek valami menedéket. Itt át fogok úszni. Átúszunk, és keresünk valami házat, utána meg elmegyünk ennivalóért. Beszerzek egy ládát. Nézni. Husi! Öljük meg! Öljük meg! Legyen nálunk egy kis husi is. Öljük már meg! Ez az! Uva! Hé, hol a husi? Mindegy. Malacot többet nem ölünk. Na mindegy. Csirke, ezt már meg lehet ölni. Na, kaptam tollat, meg husit, ezt eldobom, mert... Nem? Tudok vele legalább ütni. Mindennel tudok ütni, mindegy. Toll. Megegyem? Nem eszem meg, mert tele van az életem. Most azt keressük, hogy hol tudunk menedéket találni. Dögölj meg. Jó, már van 3 húsink is. Disznóhús, meg van egy ilyenünk is. Föld. Ezt még dobjuk el. Nem. Megtartom. De jó, amúgy mindjárt meghalok. A bekörnyezett a szemem, nem tudom miért. 4 perce megy a videó. Össze kéne valahogy hozni azt a 100 feliratkozót. 100 feliratkozónál azt csinálok, amit itt írtok, megcsinálom. De azért nagyon durvákat írjatok. Felmegyek a tetejére, az majd... Innen hogy tovább?
Kiszedem ezt. Oké, minek jöttünk fel ide? Ó, de hülye vagyok, na mindegy. Akkor itt most megkúszok egy kicsi ideig. Csak nehogy leessek. Ezt innen kiszedem. Fú, nem akarok leesni, úgyhogy inkább... De az leesik a... Leesett! Ott van. Na jó, akkor ezt a kis menedékhelyet így... Kis menedékhely, ahol megkúszok, utána csinálok egy házat, egy luxusházat. Hát, igen. Add vissza. Na, így. Igen. Már 9 van csak. És még így körbe kell építeni. Hát nem fog kifutni. Tehát nem fog kifutni. Na mindegy. Fát valahonnan ki kéne vágni. Fánk is. Ott a csomó kettő ott van. Jó. Akkor vágjunk ki még fákat. Első videó nem az, hogy elkészítsem a luxusházat. Ebből nem a közepére kell törni, majd az csak végére lesz, vagy a közepére. Végére meg majd csak így. Majd csak így. Izélek majd. De mindegy, 10 percesen tervezem meg ezeket a részeket. Fehér fa. De ez is ugyanolyan fa, nem? Vagy ezt máshova számolja? Ja, mindegy. Igen. Úgyhogy ezt nem szedjük ki. Ezeket szedjük ki. Hát öcsém, miért ugrik fel? Én ugrottam, na mindegy. Én ugrottam fel, de ő ugort fel. No, majd kell csinálni csákányt, nem mindent. Szóval esetleg nem a közepére kéne betörni. Gyere ide! Igen. Akkor
és akkor most így begyűjtöttem a sok fát, 23 fát begyűjtöttem, úgyhogy szerintem ez a rész ennyiből áll. Igen, következő részben keresek menedékhelyet. Na, akkor sziasztok!